Tasi József csak nem 30 évvel ezelőtt ült le beszélgetni többször is Petri Györggyel, és ezeknek a beszélgetéseknek a szerkesztett leírata ez az interjú kötet, aminek az a címe, hogy Petri György különbözése. Azt gondolom, hogy irodalomtörténeti szempontból is rendkívül érdekes, hiszen számos vers keletkezés története kiderül, és nem csak az, hanem a verseknek a gondolati háttere is. Arra a klasszikus mire gondolt a költő kérdése nem egyszer meglepő válaszokat kapunk. Petri költészetével vetekszik Petri életszemlélete, bátorsága és a minden mondatát átítató szabadsága. Nagyon szeretem, ahogy nevén nevezi a dolgokat, azt hiszem itt kezdődik valahol az individuális szabadság, hogy ki lehet jelenteni, meg lehet fogalmazni, észre lehet venni és el lehet mondani dolgokat. Petri ezt így mondja ebben a kötetben, nevén kell nevezni a dolgokat, ezt ha úgy tetszik az emberi méltóság helyreállítása érdekében tartottam fontosnak. Mondja ezt a kommunista rendszer politikai és hétköznapi prüdériájára vonatkoztatva, de azt hiszem általánosabban is érti. Van még számtalan erős mondata, egy másikat is idéznék, számomra a nevetés, az önmagamon való nevetést is beleértve a szabadságot jelenti. Szóval az az ember, aki bármit, beleértve saját magát, túl komolyan vesz, nem lehet szabad. Ez egy nagyon kemény mondat, ha az ember belegondol, és ennek egészen tragikus következményei is lehetnek minden igazságával együtt. Erre is van példa a kötetben. Megismerhető ebből a könyvből egy mai szemmel abszurd világ, amiben a szovjet követség előtt részegen ordított internacionális maga a lázadás, és persze Petri egész fiatalsága szenvedélyei, és az az egészen elképesztő belső szabadság, amivel még ezek a szenvedélyek se tudtak elbánni.